Köszöntöm a kedves nézőket az EU-vízió legújabb adásában. Ismét Magyarország és az Európai Unió közös múltjáról, a jelenéről és a lehetséges jövőjéről beszélgetünk szakértő vendégeinkkel. Én Vanden Zája vagyok, a mai vendégem pedig Tóth István György, a Tárki vezérigazgatója. Jó napot kívánok! Jó napot kívánok! Nagyon szépen köszönjük, hogy elfogadta a meghívást. Ugye megjelent tavaly a Társadalmi Report 2024 című kötet, amely ugye már 18. Igen. Úgyhogy engedje meg, hogy gratuláljak. Köszönöm, hát nagykorúak lettünk. Hát igen, és nem sok olyan kiadvány van, ami ennyi évet és ennyi kiadást ér meg, úgyhogy igazán gratulálok a szerkesztőségnek. Köszönöm szépen. Ez a kötet 1990-ben kezdődött, tehát a rendszerváltás idejében, hogyha úgy tetszik. Akkor voltak neki nyugat-európai mintái, német, holland, svájci, angol kiadványok. Olyan Európában, amelyik ilyen sok kiadást megért volna, olyan nincsen. Vannak, amiknek hosszabbak a történetei. Ugye ennek a sorozatnak elsősorban az a célja, hogy a társadalom állapotáról közöljön szisztematikusan gyűjtött empirikus társadalomkutatási adatok alapján elemzéseket, mindig az éppen aktuális társadalmi folyamatokhoz igazodva, de van neki egy standard fejezet szerkezete, és ez megy most már 35 éve, mondjuk így, és minden második évben jelenik meg azért a 18. kötet. Hát igen, és ön ugye ma évtizedek óta társszerkesztője a kötetnek. Igen. Miben különbözik az idei a korábbiaktól? Én 98-ban kezdtem, szerzője, 90 óta vagyok. Ezt Andorka Rudolf, Kolosi Tamás és Vukovics György kezdeményezték. Andorka Rudolf a közgázról, Kolosi Tamás a Tárkiból és Vukovics György a KSH-ból. Aztán utána, én Andorka Rudolf halála után 98-tól vagyok a szerkesztője. Kötet. Hát ugye az általános szerkezet az, mondjuk így az utóbbi, hát most már majdnem 20 évben, hogy vannak alapvetően a társadalmi folyamatokkal kapcsolatos elemzések, mármint ilyen társadalom szerkezettel, vannak gazdasági elemzések, de a gazdaságnak azok a részei, amik közvetlen hatással vannak a társadalom szerkezetre és a lakosságnak az anyagi jólétére. Vannak ezen kívül hát bizonyos sérülékeny társadalmi csoportokkal foglalkozó elemzések, szegénységgel, vagy fogyatékossággal, vagy nem tudom, szóval a társadalom peremén levő csoportokkal foglalkozó elemzések, és hát mindig vannak az attitűdökkel, értékekkel, azzal, hogy mi van a társadalom fejében. Ugye olyan években, amikor valamilyen speciális dolog történik, például ugye minden negyedik évben a választások, akkor a választásokkal foglalkozó elemzés is van. Most ennek a kötetnek a fókuszába az került, hogy 2024-ben volt 20 éve, hogy Magyarország csatlakozott az Európai Unióhoz, ezért két nagyobb fejezet is foglalkozik a Magyarország Európai Uniós helyzetével. Pontosabban egyik azzal foglalkozik, hogy mi változott Magyarországon ez alatt a 20 év alatt. Bizonyos mértékig hát ez olyan értelemben független az Európai Uniótól, hogy ugyanabban az időszakban, amikor az Európai Unióhoz már csatlakoztunk, de hosszabb időre visszanéznek az elemzések, és azt vizsgálják, hogy milyen változások történtek magát a csatlakozás idejében is azóta a társadalomban. A másik ilyen nagyobb, az Európai Unióhoz kapcsolódó fejezet, az pedig azt vizsgálja, hogy ugye az EU-nak vannak olyan célindikátorai, amivel azt méri, hogy az egyes országok mennyit közelednek ezekhez a bizonyos célindikátorokhoz, ez foglalkoztatás, szociálpolitika, oktatással kapcsolatos indikátorok, és akkor a második nagyobb fejezet az pedig azt vizsgálja, hogy muzsikáltunk ezeknek az indikátoroknak a tekintetében. De ahogy mondta, ugye nem csak szerkesztőként, de szerzőként is jelen van a kötetben, szerzőtársával, Csató Ábellel a társadalmi konvergenciát vizsgálták itthon is a környező országokban. Úgyhogy kérem, mondja el egy kicsit bővebben, hogy milyen alrégiókat különböztetnek meg, mik a referenciaországok, mit vettek figyelembe a vizsgálatok. A konvergencia elemzéssel
irtózatosan sok irodalom foglalkozik, könyvtárnyi irodalma van neki, és elsősorban közgazdasági elemzések azt vizsgálják, konvergencia címén, hogy egy országnak a gazdasági fejlettsége az hogy viszonyul egy bizonyos nagyobb közösségnek a gazdasági fejlettségéhez. Ezt lehet úgy vizsgálni, és az elemzések jelentős része az ezt teszi, hogy megnézi, hogy egy kezdeti időponthoz képest hogy alakult a különböző országoknak a mutatóinak a szórása. Tehát minél diverzebb és az elején, és minél homogénebb a végén, annál inkább mondhatjuk azt, hogy konvergáltak egymáshoz ezek az országok. Van egy másik értelmezése a konvergenciának is, amikor azt nézi meg, hogy egy adott ország mennyire közeledett ennek a nagyobb közösségnek az átlagához, mondjuk. Na most mi egy harmadik utat választottunk, két szempontból is. Először is nem a gazdasági konvergenciával foglalkoztunk, hanem a társadalmi konvergenciával. Ezzel viszonylag kevés elemzés foglalkozik, és nem is annyira triviális, hogy mikor mit tekinthetünk közeledésnek, és hogyha valamiben közeledünk, akkor az most jó vagy nem jó. Ugye abban az esetben, hogyha a gazdasági konvergenciát vizsgáljuk, hát világos, hogyha a reál értéken vett GDP adatok egymáshoz közelebb vannak, akkor ott konvergáltunk. De hogyha mondjuk a demográfiai mintázatokban, a háztartás szerkezetben nézzük, akkor nehéz megmondani, hogy most melyik a jobb, melyik a rosszabb, és hogyha közelebb van, akkor most javult a helyzet, vagy romlott. Ez az egyik, amiben más a mi tanulmányunk. A másik, és ez legalább ilyen fontos, az az, hogy mennyire is érdekes tulajdonképpen az, hogy a nagyobb közösség átlagához vagy szórásához hogy viszonyul a magyar fejlődés. Ugye és nem csak a magyar, hanem a többi ország is. Ugye az, hogy az állampolgárok mihez viszonyítanak, az a legritkább esetben tudják vizualizálni, hogy mit jelent az Európai Uniós átlag, vagy mit jelent az európai országok különbözősége. Nem, tehát az állampolgárok azok kiválasztanak maguknak, vagy benne van az összehasonlítási alapjai között, benne vannak esetleg konkrét országok. A rendszerváltás táján ugye az volt a kérdés, hogy fel tudunk-e zárkózni Ausztriához, vagy Németországhoz. A kelet-közép-európai országoknak ilyen szempontból mások a referenciái. Tehát a balti országok másfele figyelnek akkor, amikor a közeledést vizsgálják, a közép-kelet-európai országok megint másfele figyelnek, és a délebbi országok is. Ez például az is mutatja, hogy hova szeretnének migrálni, hova mennek munkavállalni, hova mennek el másik országba lakni vagy élni, és ugye a közép-kelet-európai országoknak azért összességében általában, persze egy csomó kivétel van, de azért a referencia pont az Közép-Európa nyugati része, tehát Ausztria vagy Németország. A balti országok azok sokkal inkább a skandináv országokra figyelnek, mind az intézményi berendezkedésüket, mind pedig az ilyen migrációs céljaikat illetően. A déli országoknál pedig a migráció mondjuk Románia és Bulgária esetében egy jelentős részben Olaszországba vagy Spanyolországba megy. Ezért aztán azt gondoltuk, hogy egy fejezetet mindenképpen megér az, hogy megnézzük, hogyha így tekintünk a konvergenciára, hogyha azt nézzük meg, hogy a különböző kelet-közép-európai vagy kelet-európai országcsoportok hogy viszonyulnak a saját referencia országaikhoz, tehát a baltiak a skandinávokhoz, mondjuk így a visegrádi országok, a Németország, Ausztria pároshoz, mindig két országot választottunk ki referenciának, és hát Bulgária és Románia pedig Spanyolországhoz és Olaszországhoz. Tehát nagyjából ez az értelmezési keret, amiben néztük, hogy milyen mértékű a hasonlulás. Egy legalább ilyen nehéz kérdés ugye az, hogy mik legyenek azok az indikátorok, amiket vizsgálunk. Tehát nem, ahogy említettem, a GDP az egy bizonyos indikátor, de hát ezen kívül a lakosságnak tehát a társadalmi konvergencia mérésére úgy gondoltuk, hogy vannak egyfelől demográfiával kapcsolatos indikátorok, az, hogy alakul a népességnek a száma, vagy a termékenységi mutatóknak az alakulása, vagy hogy alakul
bizonyos egészségi mutatók, ez egy csokor az indikátorok közül, egy másik az az anyagi természetű mutatók, tehát hogy milyen a foglalkoztatottságnak az alakulása, vagy éppenséggel a háztartások jövedelmei mekkorák, és akkor a mutatóknak a harmadik csoportja, ez pedig ilyen oktatási skillek, képességek, készségeknek a felmérését szolgálja. Na most hát különböző képen vagyunk felkészültek arra, hogy ezek ilyen értelemben nézzük a konvergenciát. Bizonyos területeken jól kidolgozott, stabil és hosszú távon is kiszámítható mutatók vannak, hát a demográfiai mutatók azok elsősorban ilyenek. Más területeken ugye olyan mutatók, amelyek hát, hogy mondjam, értelmezési szabadságot engednek abban, hogy most melyik országban melyik konkrét mutatót használják, mert ebben a tekintetben van az EU-nak egy ilyen indikátorfejlesztési tevékenysége, tehát most már eléggé összehasonlítható adatokkal szolgálunk. Ugye a legnehezebb ebben a tekintetben a jövedelmeket, hogy most milyen koncepció alapján mérjük. És aztán vannak olyan mutatók, ahol sajnos elég rossz az adathelyzet, ezért hát ilyen második legjobb mutatókat kell vizsgálni. Az a furcsaság van, hogy konkrétan az iskolázottság az, ami a legnehezebben mérhető, legnehezebben összehasonlítható mutató, mert ugye eltérnek az egyes országoknak az iskolarendszerei, most mindig ez egy kérdés, hogy most az alsófokú képzés fölött következő, nem tudom, hogy szakképzés az most hova tartozik, hol ide sorolják, hol oda sorolják, tehát nem mindig teljesen összehasonlíthatóak ezek az adatok. Ilyen értelemben a mi elemzésünknek is, ha úgy tetszik, az egyenszilárdsága szerint egy picit eltér, mert az ember azokból az adatokból tud dolgozni, amik vannak. Alapvetően az Eurostatnak az adatait használjuk erre, de például a hosszú távú idősorokat tekintve inkább az ENSZ-nek a hosszú távú demográfiai adatsorai, mert azok nagyon hosszú távak, és ugye a demográfia tekintetében nem is nagyon van értelme év változásokat nézni, mert ezek lassabban mozgó, lassú társadalmi változásokat mutató indikátorok. Maradjunk is ennél az adatnál. Ugye az elemzés egyik legfontosabb megállapítása az, hogy nem nagyon sikerült elérni a népesség növekedését, tehát kevés országban sikerült. Mi szükséges ehhez, és tudunk-e tanulni? Hát ugye a népességszám az alapvetően a termékenységtől, a halandóságtól és a migrációtól függ, tehát az, hogy az adott országokban mekkora az éppen aktuális népességszám. Az egy általános európai jellemző az utóbbi, azt mondanám, hogy 30 évben, bár ebben az Európai Uniós csatlakozás is változtatott, hogy a kelet-közép-európai országok, tehát arról a 11 országról, amit kitüntetett figyelemmel elemeztünk, ezeknek a népessége néhány kivételtől eltekintve csökken. Az, hogy mennyire csökken, az eltér egymástól, tehát a balti országokban sokkal nagyobb volt a népességcsökkenés mértéke, mint nem tudom én, például Magyarországon, és sokkal nagyobb volt Romániában és Bulgáriában is, mint a közép-európai országokban, de összességében hát a Lengyelország és Szlovákia kivételével egy ilyen hosszabb távú periódusban mindenütt csökkent a népesség. Ennek nyilvánvalóan voltak egészségi okai, tehát a termékenységnek és a halandóságnak a relatív alakulásával összefüggő okai, és nyilvánvalóan voltak migrációs okai is. Azért, hogyha most megnéznénk és összevetnénk egy, nem tudom, 25 évvel ezelőtti állapottal azt, hogy viszonyul egymáshoz a három balti országnak a népessége, és mondjuk Svédországé vagy Finnországé, akkor azt látjuk, hogy az egymás közti arányok jelentősen átsúlyozódtak. Tehát különösen azzal, hogy a migráció az döntően a balti országokból, a skandináv országokból ment, és az ugye olyan, mint a fociban, hogyha egyik ember átáll az egyik csapatból a másikba, akkor az duplán számít, hogyha úgy tetszik. Tehát ilyen értelemben egy jelentős különbség volt. Magyarország népessége ugye már 1981 óta
csökkent, tehát de ennek a mértéke ez sosem volt akkora, mint amekkora ebben az előbb említett két országcsoportban. Na most nyilvánvaló, hogy vannak olyan tényezők is, amelyek esetiek egy-egy ország adott időszakához kapcsolódnak, hogy más nem mondjak, ugye a délszláv háborúk azok érintették ugye a Horvátországnak a népességét, és vannak olyan jelenségek, amelyek hát eltérő mértékben érintik a különböző országokat, például a Covid. Tehát ugye a Covidnak is eltérőek voltak a halandósági hatásai. De összességében, hogyha a népesség számot tekintjük, akkor hát van egy jelentős hát ilyen európai átrendeződés, egyszerűen szerintem azok eléggé döbbenetesek azok a térképek, amelyik Európa népesség szerkezetét mutatják a 90-es években és mondjuk most. De ez csak egy demográfiai mutató. Ugye egy nagyon fontos mutatója a demográfiai helyzetnek az, hogy meddig élünk. Végül is ez az, ami igazából számít. Tehát és ez hogy alakult az összes többi az mese. Hát az a helyzet, hogy ebben a tekintetben is nagyon kevés jelentős felzárkózást látunk, tehát a születéskor várható élettartamban van javulás, tulajdonképpen minden kelet-közép-európai országban, viszont hogyha azt megnézzük, hogy referenciaországokhoz képest csökkent-e a különbség, akkor az országok többségében nem. Szlovénia esetében mutatható ki közeledés, és azt hiszem, hogy Észtország, tehát valamelyik balti országnak a várható élettartama az, ami közeledett a svéd és a finn színvonalhoz, és a többi esetben sajnos ezt nem lehet elmondani. Ami nyilván összefügg hát mindennel, mert az egészségi állapotunk és a várható élettartamunk az tulajdonképpen az egészségügyi rendszer, az életmódnak a hatása, továbbá a migrálók és a maradók relatív életesélyének a különbségével is magyarázható, tehát sok mindennel magyarázható, de azt látjuk, hogy ebben a tekintetben hát ne bontsunk pezsgőt. Tehát azt gondolom, hogy ez egy fontos lenne, hogy javuljanak ezek a mutatók Kelet-Közép-Európában általában. Ilyen értelemben Magyarország is a nem felzárkózók között szerepel a várható élettartamban. Ugye voltak olyan periódusok, amikor kifejezetten, hát még csökkent is a várható élettartam, tehát volt egy ilyen mortalitási krízis, nem az Európai Unió időszakában, akkor inkább csak a Covid volt, de a rendszerváltás után ugye ott volt egy kifejezetten jelentős mortalitási krízis, főleg a posztszovjet köztársaságokban, de Magyarországon is volt akkor. A többi mutató esetében van egy ilyen, tehát beazonosíthatunk egy ilyen modernizációs trendet, hogyha úgy tetszik. Tehát nagyon fontos jelzés az egészségügyi rendszer működésére, mondjuk a csecsemői halandóságnak az alakulása. Ez például sikertörténet. Ez egy fontos, igen, ez egy sikertörténet, ez egy általános modernizációs tendencia, az egészségügyi rendszereknek a fejlődésével függ össze, a higiéniai állapotoknak a fejlődésével, a tudatosabb gyermekvállalással, nem egy csomó mindennel összefügg ez a dolog, de ebben a tekintetben ugye van egy jelentős javulás, és ebben a tekintetben egyértelműen megmondhatjuk, hogy mi a javulás és mi a nem, hiszen minél kisebb a csecsemő halandóság, annál jobban alkalmunk van az örömre, és ebben a tekintetben mind a három régióban egy jelentős közeledés látható. Akkor van egy olyan mutató, ami egy érdekes dolog, hogy mikor vállalnak, tehát az átlagos gyerekvállalási kor. Ebben nincs olyan, hogy jó vagy rossz. Tehát most ez egy döntés kérdése, hogy az emberek mikor döntenek úgy, hogy családot alapítanak, de mégis van neki egy ilyen fura dinamikája, részben szerintem a modernizációval, részben az általános társadalmi fejlődéssel kapcsolatban, hogy majdnem minden országban egy ilyen érdekes U-alakot ír le, tehát volt hogyha visszamegyünk hosszú, tehát évtizedekre, akkor egy időben csökkent, és aztán elkezdett ismét növekedni az átlagos gyermekvállalási kor, és a kelet-közép-európai országoknak a mutatói is így hozzáfekszenek azokhoz a trendekhez, amik Nyugat-Európát
Nyugat-Európát jellemezték, különböző ütemben. Tehát az, hogy a déli országok, vagy a középső, vagy az északi országok mennyire követik le, hogyha úgy tetszik, a trendeket, az eltér egymástól. Ebben a dologban az érdekes, hogy az az országcsoport, amiben Magyarország is tartozik, az tulajdonképpen együtt mozgott egy hosszabb időtávon is a nyugat-európai referencia országokkal, szóval Németországgal, meg Ausztriával. Ugyanakkor ugye az egészségügyi ellátás minősége, hozzáférhetősége azért nagyon-nagyon különbözik a tagországokban. Hol áll itt Magyarország? Hát ugye ez az a fejezet, amiről most beszélünk, az elsősorban a kimeneti indikátorokat vizsgálta. Tehát azt vizsgálta, hogy mondjuk meddig élünk, milyen gyermekvállalási mintázataink vannak, de az, hogy néz ki az egészségügynek a szerkezete, van a kötetben ezzel kapcsolatosan egy másik tanulmány. Itt most nem az egész magyarországi egészségügyi rendszerrel, hanem az alapellátással foglalkozó tanulmány készült. Ez Kincses Gyula, az Orvosi Kamara volt elnöke készítette, összeszedte azt a statisztikai adatállományt, vagy mindent, amit ebben a tekintetben lehetett, hogy az alapellátásban milyen problémák vannak. Ott ugye ő azt azonosította, megint csak egy demográfiai dologgal találkozunk, azt azonosította be, hogy az alapellátásban résztvevő orvosoknak a korfája az rendkívül öreg, ha úgy tetszik, tehát nagyon magas az orvosoknak az életkora, és ha valami nem történik a magyar egészségügyben, akkor ez súlyos problémákhoz fog vezetni 5-10 év múlva, demográfiai okokból, nyugdíjba vonulás és más okokból. De nyilvánvaló, hogy visszatérve a mi szövegünkre, nyilvánvaló, hogy az egészségi állapot, meg akár a csecsemőhalandóságról, akár a várható élettartamról beszélünk, az alapvetően függ, vagy legalábbis jelentős mértékben függ az egészségügyi rendszernek az állapotától. Minden elemzés azt mutatja Magyarországra vonatkozóan, hogy nagyon nagyok az elérésben is az egyenlőtlenségek, meg nagyon nagyok magában az egészségi állapotban is. Tehát, hogyha mondjuk egy másik mutató szerint megnézzük, hogy mondjuk a magas iskolázottságú budapestieknek mennyi a várható élettartama, és mondjuk az alacsony iskolázottságúaknak valamelyik kevésbé fejlett régióból, akkor óriási különbségeket fogunk találni, és ez nyilvánvalóan arra vezethető vissza, hogy az egészségügyünk nem képes megfelelő, mondom, részben vezethető erre, mert egy csomó más oka is van még, de hogy az egészségügyi infrastruktúra az nem képes arra, hogy egyenlő mértékű szolgáltatásokat nyújtson a különböző társadalmi csoportoknak. Térjünk át az aktivitásra. Mi az aktivitási ráta? Az aktivitási ráta az a gazdaságilag aktívak számát viszonyítja a bizonyos gazdaságilag aktív életkorban levők számához. Ez alapvetően azt mutatja, hogy mekkora a népességnek az a hányada, aki részt vesz, vagy potenciálisan részt tud venni a gazdasági prosperitásban, vagy az értékteremtésben, és egyre nyilvánvaló mindenki beletartozik, aki dolgozik, vagy dolgozni szeretne. Na most a gazdasági aktivitás tekintetében ugye Magyarország 15 évvel ezelőtt is hát Európa sereghajtói közé tartozott. Tehát a rendszervált, ennek a sztorinak az eredete az a rendszerváltáshoz vezet vissza, amikor 1990, mondjuk így inkább 89 és 93 között egy brutális átalakulás zajlott le a magyar munkaerőpiacon. Ugye nagyon sok külföldi tőke áramlott be, volt egy privatizáció, az egyébként formálisan teljes foglalkoztatottságot mutató állami szektor kinyomta magából a munkaerőpiac jelentős részét, elsősorban az alacsony iskolázottságúakat és a képzetleneket, és
A rendszerváltás utáni egymást követő kormányok, az a helyzet, hogy ezt elrontották. Tehát nem figyeltek eléggé erre a dologra, olyan támogatási rendszereket vezettek be, amik nem is nagyon ösztönözték a lakosságnak a munkaerőpiacra való visszatérését. Szerintem ez egy kudarc történet volt hosszú ideig, egészen mondjuk egy 15 évvel ezelőttig. Na most ugye Magyarországon az Orbán kormánynak volt ez a 1 millió új munkahelyteremtési akciója, ami egyébként őszintén szóval most egy nagyon voluntarista mondatnak hangzik, de ez megegyezett az Európai Unió céljával. Tehát az Európai Uniónak volt egy olyan célja, hogy minden ország törekedjen arra, hogy elérje a 75%-os aktivitási rátát, és az mondjuk ahhoz képest, amennyi Magyarországon volt 2010-12 táján, akkor pont nagyjából 1 millió állásnak a létrehozását tette szükségessé. Most ez a 2010-12-es viszonyítási pont, ez egy kicsit hát problematikus is lehet, hiszen akkor pörgött le a 2007-2009-es gazdasági válságnak a következménye. Ugye Magyarországon a foglalkoztatási szempontból ennek a mélypontja az valahol 13 környékén lehetett. Viszont azt látjuk ebbe a nemzetközi összehasonlításban, hogy a magyar adatok hát egy nagyon jelentős konvergenciát mutatnak. Igazából a legrosszabb aktivitási szintről most már az Európai Unió felső harmadába tartozik ebből a szempontból Magyarország. Ugye itt mindig is volt egy nagyon nagy különbség a magországokon belül is. Tehát a skandináv országok hagyományosan magas foglalkoztatottsági és aktivitási rátát mutattak, a déli országok azok pedig hagyományosan alacsonyabbat, alacsonyabb nyugdíjkorhatárral, korábbi munkaerőpiaci elhagyással, persze nyilván ebben benne van a magasabb fekete gazdasággal is, tehát csomó ok miatt a formálisan kimutatott gazdasági aktivitás az délen alacsonyabb volt. Magyarország 15 évvel ezelőtt nagyjából azon a szinten volt, mint Málta, ahol szintén nagyon alacsony volt a gazdasági aktivitás, és most mind a két ország az sokkal jobb helyzetben van. Ebben a tekintetben tehát Magyarország egy különlegesen dinamikus, ha úgy tetszik, felzárkózást mutatott. Az egy külön kérdés, és arra biztos hosszasan beszélhetnénk, hogy milyen minőségű állásokban helyezkedik el az embereknek a többsége, de formailag, hogyha azt nézzük, hogy mennyi az aktívak és a nem aktívaknak az aránya, akkor ezt kell mondjuk. Mindenütt volt ebben a tekintetben egy jelentős fejlődés, tehát az összes európai országban leszámít, tulajdonképpen még azokban is, ahol már eleve magas volt, de hát bizonyos skandináv országoknak már akkor túl teljesítették ezt az európai célt, amikor kitűzték a célt. Tehát már akkor följebb voltak. De alapvetően, mondom, a közép-kelet-európai országokban mindenütt volt egy foglalkoztatottságbővülés, Magyarországon ez különösen dinamikus volt. De tulajdonképpen ez az egyik olyan mutató, ami ilyen értelemben pozitívan kiemelhetünk a többi közül. A többi esetben, ha volt is abszolút értelemben vett felzárkózás, az relatív értelemben a mi kelet-közép-európai partnerországainkhoz képest az sokszor lemaradáshoz vezet, mármint relatív lemaradáshoz vezetett inkább. Ez a fura paradoxona ennek a dolognak. Hogy miközben javul a helyzetünk, azt ugye nagyon nehéz látni, bár egy bizonyos idő múlva azért nyilvánvalóan kiderül, hogy ez relatíve még attól jelenthet lemaradást. Ugye? És hogyan alakult az oktatási szintek változása? Hát az oktatás, bocsánat, itt még az anyagi indikátoroknál annyit mondanék, hogy a jövedelmek. Tehát a jövedelmi felzárkózás az nem
az nem valósul. De a kereseti adatok összehasonlítása nagyon nehezen érthető dolog a közember számára, úgyhogy magyarázza el, kérem, hogy hogyan teszik összehasonlíthatóvá, és mi rajzolódik. Hát ugye itt most, amikor ez a fajta összehasonlítás történik, amikor ilyen jóléti típusú indikátorokat vizsgálunk, akkor azok nem keresetek, hanem jövedelmek. A jövedelmek azok annyiban mások, ugye a kereset az egy egyéni kategória. Az adott munkavállalónak a munkaerőpiacon elért keresetét, bérét és egyéb juttatásait foglalja magában. A jövedelem az egy háztartási kategória, ami azt jelenti, hogy a háztartásban lakó vagy élő felnőttek jövedelmeit ugye összeadják, azt elosztják egy bizonyos mutatóval, hogyha egyfőre jutóan, akkor egyfőre, hogyha valamilyen más indikátor, más hát ilyen fogyasztási koeficienssel, akkor azzal, tehát erre mindenféle okok vannak, hogy az ember ne egyfőre számolja a jövedelmeket, ebben most szerintem nem érdemes belemenni. És akkor hát nyilvánvaló, hogy a háztartásra jutó, egy háztartás tagra, vagy egy ilyen fogyasztási egységre jutó nettó elkölthető jövedelmeket veszik ilyenkor tekintetbe. És ugye a kérdés az, hogy ezeket, amikor nemzetközi összehasonlításban vizsgáljuk, akkor milyen mértékben veszük tekintetbe azoknak a jövedelmeknek a vásárlóértékét. Tehát ezért használják aztán az úgynevezett vásárlóerő paritáson számolt nettó egyfogyasztási egységre jutó jövedelmet. És ha még egy picit finomítanánk, akkor ilyen szép hosszú definíciókhoz jutnánk el ezzel kapcsolatban. Hát ebben nem volt Magyarországon felzárkózás. Tehát ebben a tekintetben az összes kelet-közép-európai országban dinamikusabb volt a fejlődés, mint Magyarországon, hogyha ezeket a háztartási jövedelmeket nézzük. És hogyan alakult a súlyos nélkülözés Magyarországon? A súlyos nélkülözés az a súlyos nélkülözés az egy olyan kategória, ami egy kicsit átmenetet jelent a relatív szegénység és az abszolút szegénység között. Ugye, amikor a relatív szegénységi kategóriákat nézzük, akkor azt nézzük meg, hogy nem tudom én, a jövedelem eloszlásban egy kitüntetett ponthoz képest hányan vannak, akiknek kevesebb a jövedelme. Ez a mutató, ez fura mutató, mert igazából ennek alapján sose tud eltűnni a szegénység, mert az jövedelmek sose lesznek teljesen egyformák, hogy mindenkinek ugyanannyi legyen. Ráadásul azért is fura mutató, mert ez egyszerre függ két dologtól, hogy a középső jövedelem, tehát a medián jövedelem az hogy változik egy adott országban, és a jövedelemnek az eloszlása hogy változik. És ekkor mindegy, szóval furaságok történhetnek, hogy mondjuk egy gazdasági válság idején csökken a medián jövedelem, mert hogy mindenkinek rosszabb lesz, és akkor azzal a szegénységet is csökkenőnek fogja kimutatni, amely egy nonsens, mert attól nem csökken a szegénység. Ezért aztán alkalmazzák ezt a bizonyos deprivációs vagy nélkülözési mutatót, ami azt mutatja meg, hogy egy ilyen viszonylag szélesen definiált változó szett szerint a háztartásoknak a képessége arra, hogy egy normális, decens életet éljenek, az milyen. Megkérdezik, hogy van-e önnek elégséges erőforrása arra, hogyha el szeretne menni 2 hétre nyaralni, akkor ezt meg tudja tenni. Hogyha elromlik valami a háztartásban, és egy, nem tudom én, mondjuk akkora összegű kiadásra van szüksége, hogy hirtelen le kell cserélni a ütőszekrényt, akkor arra lenne pénze, tudja megfelelően fűteni a lakását. Nem, ez a ilyen kérdéssorból van egy szép hosszú kérdéssor, és aki egy bizonyos számút ebből azt mondja, hogy arra nem lenne képes, akkor őt tekintik nélkülözőnek. Na most ez a mutató, ez kevésbé függ az eloszlástól, tehát nem olyan, mint a relatív szegénységi mutató, és jobban mutatja az abszolút jövedelmi helyzetét az embereknek. Tehát az, hogyha én nekem nő a jövedelmem, akkor is csökken és mondjuk el tudok menni nyaralni, az akkor is egy javulást jelent, hogyha másoknak még jobban nő a jövedelme.
ebben a és ez bizonyos mértékig a gazdaság általános fejlettségéhez kapcsolódik, tehát a GDP alakulásához, hogyha úgy tetszik. Ebben az értelemben a kelet-közép-európai országban mindenütt volt egy jelentős javulás, Magyarországon is. Amikor ennek a mutatónak a csúcsa, tehát amikor a legrosszabb volt a helyzet, az valamikor olyan 2013 környékén volt, amikor ugye említettük, hogy a gazdasági válságnak a konzekvenciái kipörögtek, és azóta volt egy jelentős javulás mindenütt, de Magyarországon még mindig ez a mi viszonyítási alapunkat képező keleti országokhoz képest is, meg a nyugati országokhoz képest is, tehát mondjuk Csehország, Szlovénia, Lengyelország, Szlovákia összehasonlításban, vagy a román, osztrák, német összehasonlításban is a rosszabbak közé tartozik. Tehát nagyjából ezt tudom mondani a társadalmi konvergencia mutatók alapján. Tehát összességében azt mondhatjuk, hogy a Magyarország esetében a társadalmi konvergencia az nagyon vegyes képet mutat. Hát vegyes képet mutat, de ugye amikor az ember belefog egy ilyenbe, hogy ilyen sok mutató alapján próbálja meg komplexen jellemezni, akkor abból a legkevésbé az várható, hogy valami headline news jön ki, ami ilyen teljesen egyértelmű fejlődés. Viszont szerintem fontos, hogy a társadalmi folyamatokat ilyen komplexen próbáljuk meg megérteni. Nagyon szépen köszönöm, hogy elfogadta a meghívásunkat, eljött hozzánk, máskor is várjuk. Önöknek pedig köszönöm a figyelmet, tartsanak velünk máskor is.